Egyszer volt, hol nem volt. Nem is akármikor, hanem éppen a második világháború idején. Volt egyszer egy gyönyörűséges leányzó, Babuka, a dédnagymamám. Egyszer egy szép nap a várandós Babuka nyakába vette a világot, ugyanis szegény férjét az amerikánusok fogságban tartották egy messzi-messzi birodalomban. Így hát elindult Erdély üveghegyein át, árkombokron keresztül, Ausztria híres országába, mert akkoriban nagyon-nagyon szerette őt. A Babukának az élete olyan titokzatos volt, és olyan érdekes, hogy úgy nem is nagyon szívesen mesélt, és akkor néha elmondott egy ilyen nagy sztorit, vagy általunk lett nagy, hogy mivel olyan titokzatos volt, akkor olyan, hogyha megosztott velünk valamit, akkor azt mindenki tudta, és mindenki emlékszik. Babus úgy mesélte ezt a háborús sztorit. Egy ilyen bunkerbe lakott, földbe ásott lyukba effektív. Azt mondja, hogy őt abszolút nem hidegen hagyta, hogy világégés, és ilyesmi, boldog volt, hogy terhes. És aztán egy szép nap be kellett menjen szülni. Persze olyan fiatal lévén fogalma se volt, hogy ez hogy fog zajlani. Bekerült a szülészetre, és ott egy nővér, vagy egy bába mondta neki, hogy majd szóljon, mikor elfolyik a vize. És Babus el se tudta képzelni, hogy mit jelent, hogy elfolyik a vize, úgyhogy mind nyitogatta a csapokat, amiket ott talált a környéken, a szobában, meg fürdőbe, hogy mikor folyik el a víz. Közben megszületett Bandika, Babukának a lábán egy 42-es katonai bakkan, csak 2 tetves cofja, és ő azt mondja, hogy nála boldogabb anyuka nem volt ezen a földkerekén. Szotyoghattak a bombák, lövöldözhettek körülöttük, őket nem érdekelte semmi, ez Ausztriában volt. És ő vitte a gyermeket sétálgatni, fűből ott valami füvekből főztek valami leveseket, azt tették. És egyszer, hogy itt sétáltatta Bandikát, hát az erdőből érkezett lovon, énekelve egy gyönyörű amerikai tiszt. But I'm on my way. It's a mighty hard climb, but I'm on my way. On my way, glory. Pont valahol kívült a fűbe, sütkérezett, és hát egyszer jött lóval egy amerikai katona. Jó képű, mind a mesében a herceg. És akkor nagyon megtetszett neki Bandi. Ezt mondja Babuka, de biztosan Babuka már, hogy csodálatosan szép. És akkor, hogy felvette Bandit, és puszilgatta, és Andrei így, és akkor, hogy jön másnap is. Akkor attól persze, hogy minden nap ment. Hát ott találkoztak, ott hogy hívják, ugye a mindennapi életben, ott a jövésmenésben. Hát nem volt különösebben találkozás, hanem csak ott... Persze Babukának imponált a pasi, de hát a pasos szerelmes lett Babusban. És Babus azt mondja, hogy ő még azt se engedte, hogy kezet csókoljon neki ez a fiatal tiszt. Hát aztán, hogy szerelem volt-e, vagy csak szimpatia, vagy hogy hívják, ilyen szimpatia, azt nem lehet tudni, nem tudom. Na de a lényeg, a pasos olyan szerelembe esett, hogy aztán nap mint nap látogatta Babust, úgyhogy egy kicsit jobban is ment a soruk. Ő segített nekik kajával. Vitt nekik ilyen mogyorókrémet, tudod. Szappant. Pelenkákat. Tájpót. Kicsit takarót. Pokrócokat. Paplanya, még az egyik paplany meg is van, bigfa van állítólag, amit ő adott. Azt állítólag az a takaró meg volt sokáig, mi vágtuk fel a babáinknak, majd később. A lényeg, hogy Babus semmiképp nem akart ezzel a férfiúval semmit, mert hogy ő nagyapámba volt szerelmes, aki pont a fogságban volt. A fickó adott neki egy nagy fényképet magáról, és a hátára felírta az amerikai címét, hogy majd levelezzenek. Amit aztán nagyapa, amikor kiszabadult a fogságból, féltékenységibe összetépett, tehát nyoma nem maradt ennek az ismerettségnek. Akkor másnap megérkezett az amerikai katona autóval, kezdett el a papírokkal, útlevelekkel.
egyet Babusnak a nevére kiállítva, egyet Szabó nagyapának a nevére, és egyet kicsi Bandikának a nevére, és azzal, hogy ő most hozza ki a fogságból nagyapát, és most induljanak Babusék Amerikába, mert itt be fog ütni a kommunizmus. És hátul a csomagtartóban meg volt vetve az ágy, ilyen puha paplanka a Bandinak. A férfi nagyon úri ember volt, mondta, hogy nem akar Babustól semmit, ő belátta, hogy ebből már nem lesz kapcsolat, de hogy legalább tudja azt, hogy Babuka a családjával biztonságban van. És ott könyörgött, hogy menjen vele. És Babus mondta, hogy hát ő ezt nem tudja elfogadni, mert neki ott él a szívében, és a szemei előtt ott lebeg Bereck, és a hegyei, és a családja, és hogy ő nem tud elmenni. Így aztán az útleveleket összetépték, és meg volt a nagy búcsú, és kész, a pasas elment. És emlékszem, hogy haragudtam rá, miért nem mentél? Hogy kellett volna menni. És emlékszem, hogy Enci mami, vagy Kati, vagy valamelyik mondta, hogy nem is igaz. És akkor ugye az egész így összeomlott, és mondtam, de igen, igaz. De ez Babus mondta, hát ez csak igaz lehet. És eltelt egy csomó idő. Később Babus nézett egy filmet, valami ifjúkori filmje volt, egy háborús, és katonatisztet játszott benne. És akkor úgy mondta, hogy ott találkozott vele Ausztriában, egy erdőben. Megy ez a fiatalkori film, és egyszer Babus azt mondja, hogy ez volt az a film. Get behind me, Satan! Behind me, Satan! I'm on my way! Glory, hallelujah! I'm on my way! Úgy az elején vacillál, csak akkor mondta biztosan, hogy na ez ő. Aztán végül azután derült ki, hogy hát végeredményben állítólag az amerikai színész volt. A színész volt az, csak úgy kiderült, hogy Burt Lancaster. Burt Lancaster a egyik legnagyobb színész, hogy mi? Hogy egyszer rákérdeztünk, hogy ez akkor úgy így van, ahogy van. Kerestük, hogy volt-e katona, és arra nem emlékszek, hogy mit találtunk, hogy volt-e. De mintha igen. Berohantunk, elővettük a filmlexikon, tényleg Ausztriában volt katona, és tényleg ő volt. Úgyhogy aztán mi elég sokáig szivattuk Babukát, ő Bandi biztos tőle van, mert hasonlítés. Igen. És őként Bandit szivattuk, hogy milyen apja, és mennyi szedje össze. Aztán én nem tudom, nem ismertem, ugye. De hát mindenki kacagott rajta, és mindenki csúfolt a Burt Lancaster ügy miatt. De ő mindig állította, hogy ő volt. Sokáig gondolkoztunk is, hogy fel kéne venni ott a menedzsmenttel a kapcsolatot, mert hát akármilyen nagy színész, de az ember a háborús történeteit, és főleg, ha szerelmes lesz egy szép lányba, akkor azt talán elmeséli a családjának is, meg hogy azt úgy talán őrzi magába. Aztán meghalt közben Burt Lancaster, de még mindig jár az agyamba. Miért ne lenne igaz tulajdonképpen? Vagy lehetett egy akármelyik másik amerikai színész, de csak Babuka, hát csak látta az arcát, hát csak ő tudja, hogy ő volt. De hát az úgy hozzátartozik Babushoz ez a történet. A lehetősége még van, de nyilván nem tudjuk, hogy ez. De szerintem igaz. Még ha nem igaz, akkor is. Így hát aztán, miután férjét szabadon engedték, Babuka visszatért a hegyeihez, és egy szekérderék gyermeke született. Később annyi unokája és dédunokája, mint a Rostalika, és még egyel több. Így volt, nem így volt, ez egy ilyen mese volt. Aki nem hiszi, járjon utána. Különben mi se hittük, és utána jártunk. Burt Lancaster 3 évet töltött az 5. amerikai hadtest szolgálatában. 1943-ban a tengeren túlra került a szórakoztató egység tagjaként. A Stars and Gripes című revűműsor keretében kottaforgató szerepét töltötte be egy zongorista katona mellett. A darabból a gyorsan haladó 8. brit hadsereget szórakoztatták Alsó-Ausztria felé. Klagenfurtban megállásra kényszerültek az ott nyüzsgő jugoszláv partizánok miatt, akik Triest bevételére készültek. Burton Stephen Lancaster életrajzi adatai alapján 1945. májusa és augusztusa között tartózkodott Ausztriában. Babuka fia, Szabó András, Bantika,
1945. július 17-én született. Fight the devil and pray. Take another step higher, higher, higher. Fight the devil.